Kedves Péter, olyan boldog vagyok, hogy itt lehetek melletted a vízben. Te szereted az Úr Jézust, az ő tanításai, az ő személye lenyűgözött téged, elbűvölt téged. Azért imádkozom, és az a kívánságom, hogy az az út, amelyre ő elhívott téged, azon vezessen is téged, tapasztald meg, hogy mindig melletted jár, melletted van, és végső soron elvezessen az ő országába. A te hitednek vallomására megkeresztellek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Amen. Péter, hallgass meg egyébként. Ha most elfordulsz, akkor elmondom neked, hogy nagyon örülök annak és hálás vagyok, hogy a keresztséged utáni első igét olvashatom neked, ami az én számomra is egy nagyon fontos ige. Ezt Pál apostol írja az első Timóteus levelében, és ott a 6. fejezetnek a 12. verse, amely úgy hangzik. Harcolj meg a hitnek szép harcát, nyerd el az örök életet, amelyre hivattattál, és szép vallástétellel vallást tettél sok bizonyságát. Amen.